Várjál. Gyere ide, kis cicája, gyere! Cica, cica, oda nézz! Jaj, de cuki! Jaj, de aranyos ez a kis macska! Cica, cica, cica! Ez kurva jó! Ez olyan édes! Most beszélem videóra az egészet. Cica, mica, mica! Jaj, de szép vagyok! Jaj, de szép! Jaj, de szép cica vagyok, csókolom! Cica, mica! Pici macsek! Mondod, és harap! Megharapod, megharap, megharap! Áú! Harap! Harap, ez nem van hallott! Harap! A csiprantozat harap! Harap! Elburult! Elburult! Ne bánts be, hadd én baszogassam! Cica! Macs, mit csinálsz? Mit csinálsz? Mit? Arra nézz, hogy harap! Hogy harap engem! Hogy harap ez a kis... Macsek! Ez egy örökös együnk. Leidok, baszként, fájlában. Gyulám, ne bánts, most hadd én szóljak. Cica! Gyere! Gyere ide én hozzám! Mau! Mau! Van még? Miau, miau, gyere! Miau, szervusz, cica! Kurva! Kurva dög! Gyere! Szeretsz engem? Cica! Cica, tessék, lekezeltünk ügyet, cica, mit? Másfél kilométeres távolságon nem történt tömegszerencsésben. 3 ember tanúsít a rendőrség. Mauci! De szép. Májusban Tura és Asszó között. A szép nagy bocska lesz, ha megmarad. Hatalmas lesz belőle te. A deréke lágér lesz. Szia! De le ide én hozzám? A deréke lágér lesz. Az étesítés az Egerből a fővárosba tartó sebesforrásra ütközött volna össze. De én hogyan ordít? Akkor ő már maradni, akkor nem marad. Jaj! Akkor nem marad, ha nem akar.